Nyilatkozol erről a repülőről. Nagyon büszke vagyok erre a repülőre. Hát én már 7,5 kört sikeresen repültem vele, de hát amúgy már összetörtük egy jó párszor, úgyhogy nem sok reményt fogok ígérni a Zsoltnak is, hogy nagyon sokáig fog vele repülni. Hát amúgy repülési tulajdonságáról nem tudok beszélni, mert ez csak kifele a körből, kifele repül, tehát nem tudok mit mondani. Ez ahogy vezérli az ember, tehát úgy megy, de még néha úgyse. Tehát hogy szar vele repülni. Nekem ez a véleményem. Ennyit tudok róla mondani. Kurva agresszív. Nagyon gyors. Ez a kis motor, ez mekkora ez? 2,5 köpcent is. A kis motor egy speed motor, 18 000-et fordul. Ha beindítja az ember, csutka gázon már megy is. Igen. Jó függ ezt a szart. Ezzel a madzaggal kell rángatni. Nem madzag, acélhúzal. Acélhúzza. Bizony, bizony. Azt hiszem 0,2-es acélhúzal, erre vigyázni kell, az meg össze ne kabajodjon. Ez kettő emberes, bazd meg. Ez akkor mi a faszma? Hogy szálltatod ezt le, Zsolt? Ezt a madzagot kell rángatni. Komoly lesz ez szerintem. Ez a motor is vigyeg itt jobbra-balra, nem? Vagy hogy mi? Direkt áll az ilyen fel? Ja. Gyerek. Húzzák a botlódrótot az a fiúk. Rádiót most hangoljunk le. Van az adó, meg az adó. Mi? Itt ezt már régóta tudod. Feltekelni se lehet egy egyszerű móka. Jó, ezzel indítod be, Zsolt? Lehet. Fogd meg. Na is az a lényeg. Direkt úgy kötöttem be. Jó, és akkor úgy rak le, hogy... A csavaros fele a felső rész. Úgy rak le akkor. És azzal megy hátra húzom, akkor emelkedik. Oké. Mondjam azt, hogy nem kicsit indul. Elég tankoljuk még. Ja. Ott van a kipufogónak a helye. Nem, annak nincs helye. Nem is volt, nincsen rajta. Nincs rajta, ezt ki fogom nézni. Nincs ilyen extrakkal felszerelve. Erre nem kell. Mikor repült ez a repülő utoljára? Hát ez a repülő, ez tavaly nyáron repült utoljára. De hát, amint látszik is, ugye itten egy kis maradandó sérülést szenvedett. Jó is lesz. Bemelegítjük a motort, arra bőven jó lesz. Az a dugó. Az a dugó, igen, biztonsági. Na, kis frankó kis gyufa. Biztonsági. Az a lényeg, hogy nem tűzveszélyes helyen van. Ja. Fogod, tesó? Fogom, bazzik. Már csak Nem ez- hoztam el a térdelő, nincs valami üző. Komoly, mi? Na.
már csak 30 kör van! Fölnyoltunk, nem? Hát hogy ne?